Most újra itt vagyunk egy új podcasttel, ráadásul ma nem is egy beszélgetés lesz, hanem 2, ugyanis a nagy interjú után következő részben bejelentek valami újdonságot, ami remélhetőleg sokak örömére fog szolgálni. De mielőtt ezekbe a részletekbe belemegyünk, kérem önöket arra, hogy iratkozzanak fel hozzánk a YouTube oldalunkon a képernyő alatt kissé balra eső feliratkozás gombra, és mellette a kis csengő ikonra kell ehhez kattintani, de fel lehet iratkozni, aki ott követ bennünket a Facebookon is, ott a fejléc alatt a követem gombra kell egyet kattintani. És akkor most jöjjön a mára készített 2 beszélgetésből 2 rövid részlet. Ha a társadalom szerkezetét nézzük, ugye vannak az innovátorok, vannak a korai követők, vannak a késői követők, és van a tömeg. Tehát a népegészségügyi szintre ez akkor kerül, amikor a tömeg, tehát amikor az a tüdőrák szűrés, kötelező tüdőrák szűrés szintjére kerül. Én nem akarok pesszimista lenni, de ez szerintem még évtizedekre van a mostani valóságtól. Nekünk innovátoroknak az a feladatunk, hogy az esőérzékelő ablaktörlőt felfedezzük, és ezt elérhetővé tegyük azoknak, akik erre nyitottak, és úgy gondolják, hogy ennek van értelme. December közepén már voltak olyan előadásaim élőben, ahol visszajeleztek, hogy látták, és hogy mennyire jó volt, és az olyan hittem is, meg nem is, de aztán januárban meg nagyon-nagyon-nagyon sok visszajelzés jött az élő előadásokról. Rendszeresen járja az országot? Rendszeresen járna az országot, főleg azóta, amióta itt voltam önnél, azóta meg aztán végképpen. És ami a nagyon feltűnő, hogy körülbelül 2-3-szor annyi néző jön el, mint korábban. Tehát, hogy azért így éreztem, hogy nagyon érdekli az embereket, nagyon megmozgatott nagyon sok mindenkit az országba, és nagyon jó visszajelzések vannak, hogy mennyire sok aha élmény született. Ami a mai első témánkat illeti, talán soha nem esett még annyi szó a tudatos táplálkozásról és életmódról, mint napjainkban, de 20-30 évvel ezelőtt a boltok polcain sem sorakozott a bio- és cukormentes termékek, olívaolajok, dobozolt csirák és humuszkrémek tömkelege. Akár életmódiskolának is nevezhetnénk azt a rendszerré terebélyesedő javaslattömeget, amit a tudatos táplálkozás jegyében Schwab Richard és a hozzá hasonlóan gondolkodó szakemberek az emésztőrendszer, tehát a nyelőcső, a gyomor, a vékony és vastagbél, illetve a máj, a hasnyálmirigy, az epe és az epevezeték betegségeivel, vagy inkább egészségével kapcsolatban állítanak. Az ehhez a témához meghívott vendégemmel arról beszélgetek, hogy véleménye szerint mit csináltunk eddig rosszul, mit kellene egészen másképpen csinálnunk étkezésünkben és életvitelünkben, és mi kell ahhoz, hogy elnyerjük, ha nem is a napi 2 kiló fogyást, és nem is az örök életet, de legalább a zavarmentes alvás, a mindennapos intenzív cselekvőképesség és a jó közérzet csodáját. Előre szórok, ez nem lesz könnyű lecke. Vendégünk Schwab Richard, belgyógyász, gasztroenterológus. Ön, akinek az egészséges élet áll gondolkodásának középpontjában, akárhol van, akármit csinál is, azon kapja magát, hogy az adott szituációt a betegség és az egészség szemüvegén át látja? Én molekuláris genetikával foglalkoztam az életem nagyobbik részében, azon túlmenően, hogy gyógyító orvos voltam, és alapvetően ezek a molekuláris diagnosztika és az új genetikai eljárások klinikumba vezetése határozta meg az érdeklődésemet. És ez egy véletlen tulajdonképpen, hogy ebbe a bélflórán és a mikrobiomon keresztül belesodródtam. De végül is a végeredmény az mindenképpen az egészséges élet, az arra való törekvés, ugye? Igen. Volt valami személyes motívuma ahhoz, hogy orvos legyen, és épp a táplálkozással foglalkozzon? A maga a pályaválasztás az egy szomorú eseményhez kötődik. Az édesanyám 4 éves voltam, amikor emlőrákban megbetegedett, és Eckhardt Sándor legendás onkológus volt az orvosa, és tulajdonképpen azt csodáltam, hogy ahogy ő él, és ahogy a betegekhez fordult, és az édesanyámhoz fordult, ahogy mi fordultunk ő hozzá, hogy reménykedtünk, és bíztunk, és meg is tett mindent az édesanyámért, és ilyen ember szerettem volna lenni, vagy ezzel szerettem volna foglalkozni, és nagyon boldog vagyok, hogy még lett közös cikkünk is egyébként. És tulajdonképpen a pályámat később is meghatározták ezek a találkozások, tehát sokszor kerültem olyan helyzetbe, hogy megismertem egy olyan embert, akit követni szerettem volna, és utána ott ragadtam. Ilyenkor a beszélgetés elején szoktam bemutatni röviden vendégeimet életrajzuk kivonatos változatával, az ön esetében is ezzel kezdem.
Schwab Richárd 1971-ben született Székesfehérváron, 53 éves, szülei közgazdászok voltak. A székesfehérvári József Attila gimnáziumban érettségizett 1989-ben, meghatározó volt számára, hogy ebben a középiskolában diákoskodott Semmelweis Ignác is, aki a világ egyik legismertebb magyar orvosává vált az anyák megmentőjeként. Schwab Richárd orvosi diplomáját 1995-ben vette át, majd 2 szakvizsgát tett belgyógyászatból és gasztroenterológiából, azaz az emésztőrendszerrel és annak betegségeivel foglalkozó tudományágból. 10 évig dolgozott az egyik legnagyobb forgalmú hazai belgyógyász gasztroenterológiai centrumban, Pap Ákos tanítványaként, aki az invazív endoszkópia és hasnyálmirigy betegségek kísérletes és alkalmazott kutatásának hazai vezéralakja. Schwab Richárd a klinikai betegellátáson túl komoly tapasztalatokat szerzett gyógyszer és diagnosztikai eljárások fejlesztésében, részt vett több új gyógyszerhatóanyag preklinikai és klinikai fejlesztésében, majd nemzetközi licenszek értékesítésében. Több évet töltött bázeli, bécsi és londoni egyetemeken. 2003-ban Peták István kollégájával magánegészségügyi céget alapított, ahol olyan diagnosztikai eljárások fejlesztésén dolgoznak, amelyek segítségével a betegségek személyre szabottan gyógyíthatók. A Demján Sándor Alapítvány támogatásával 2008-ban MBA, azaz üzleti diplomát is szerzett kiváló minősítéssel. Orvosi és tudományos eredményei elismeréséül 2006-ban a Magyar Gasztroenterológiai Társaság Magyar Imre díjjal jutalmazta. 2010 és 2018 között az ismert nagyvállalkozó Demján Sándor munkatársa volt. 2018-ban társával, Meckler Lászlóval megalapította a Mind magánklinikát, amelynek máig egyik szakmai vezetője. Angolul és németül beszél, 2 kislánya általános iskolás. Nagyjából stimmelt minden? Igen. Akkor a beszélgetésünk előtt még pár másodpercre átadom a szót támogatóinknak. Kívánságok maguktól nem válnak valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra. A műsor támogatója, a Nissan magyarországi forgalmazója, a Grand Automotive Central Europe Kft. Az egyedi lakberendezési ötletek otthona a kare24.hu. A következő több mint 1 órában Schwab Richárd belgyógyásszal, gasztroenterológussal beszélgetek a helyes és helytelen evésről, ivásról, alvásról, mozgásról, magyarán a követendő életvitelről és annak megannyi buktatójáról. Az ön szakterületén is csak az elmúlt fél évszázadban olyan gyorsak és olyan gyökeresek voltak a változások, hogy bevezetésként arra kérem, soroljon föl néhányat, még mondjuk a gyerekkorában vagy ifjúkorában is megkérdőjelezhetetlennek tartott táplálkozási aranyszabályok közül, amelyeket az új tudományos eredmények ismeretében ma már elutasítanak. Például az alkoholizmus az egy óriási probléma volt mindig is, de mondjuk ez 1-2 pohár sör, vagy 1-2 deci bor esténként az nem tűnt károsnak, sőt voltak olyan tanulmányok és olyan kísérletes adatok is, vagy leíró adatok, ami szerint ez akár még mondjuk a szív- és érrendszeri betegségek vonatkozásában kedvezőnek tűnt. Na, ez megdőlt. Egy másik ilyen paradigma, ami tulajdonképpen a szakmai ajánlásokban még nem megkérdőjelezett, de én azt gondolom, hogy ez meg fog történni. Tehát az mondjuk, hogy a napi 5-szöri étkezés. A napi 5-szöri étkezés még egy pár évvel ezelőtt is, sőt, hogyha mélyebben megyünk biokémiai szintre, akkor az inzulin szint stabilan tartása az egy kívánatos dolognak tűnt, ma pedig egyértelmű, kutatási adatok alapján egyértelmű, hogy ezt minél inkább csökkenteni kell. Illetve amit korábban ugyancsak évtizedekig hallhattunk, hogy reggelizünk úgy, mint egy király, ebédeljünk úgy, mint egy polgár, és vacsorázzunk úgy, mint egy koldus. Ezeknek mind vége? Tehát ezek megdőltek? Speciál a koldusos az működik, ha arra gondolunk, a vacsora esetében. A vacsora esetében. Beszéljünk szerintem arról, hogy miért vagyunk ott, hogy itt a szabályok ilyen képlékenynek tűnnek. Egyszerűen olyan sebességgel terjed az információ, és ez nem magyar jelenség. Nemzetközi szinten kutatók rutinszerűen számolnak átütő tudományos eredményeikről, és ennek az alkalmazása, főleg egyébként az életmódorvoslás vonatkozásában, tehát ami az életmódunkat érintő tényezők tekintetében rögtön kipróbálható. És nem megy végig az egyébként gyógyszerfejlesztésben megszokott, több mint 10 éves
szisztematikus munka, amire a végén zárt műhelyekben kerül egy pecsét, és egy kicsit úgy tűnik, mintha káosz lenne. Itt van a húsfogyasztással kapcsolatos különböző nézet. Hol azt halljuk, hogy káros, hol meg az, hogy nincs azzal semmi baj. Ön melyik állásponton van? Hogyha egy általános ajánlást kellene tenni, akkor azt mondanám, hogy kevés húsfogyasztás valószínűleg sokkal hasznosabb, mint hogyha valaki sok húst teszik. De ismerünk olyan afrikai törzseket, akik szinte csak húst tesznek, és nincsenek szív- és érrendszeri problémáik. Tehát úgy kell tudni ajánlásokat megfogalmazni, hogy ez azért próbáljon mindenkire igaz lenni, tehát az ördög a részletekben van. Ma Magyarországon egy ülő életmódot folytató ember, aki egy szupermarketben vásárolja a húskészítményeket, az biztos, hogy jobban jár, hogyha sokkal-sokkal kevesebb húst fogyaszt. Korábban talán emlékszik, volt egy olyan országosan hirdetett szlogen is, hogy a tej, életerő, egészség. Pár éve meg azt mondják az orvosok, nagyon sokszor, hogy a tejtermékek igen magas kockázatúak. Hogy tudjon így eligazodni az ember? Hát ugye semmi sem ugyanaz már. Egy egészséges bélfallal rendelkező és megfelelő tejemésztő enzimekkel, tehát laktázzal rendelkező embernél ez nem okoz problémát, de egyszerűen a civilizációs betegségek oda jutottak, hogy a bélfal nagyon nagy százalékában sérült, és a sérült bélfal esetében van probléma a tejkészítményekkel, és itt is egyébként egy komponensére koncentrálnánk, vagy kellene koncentrálni, ez a kazein, ami egyébként a humán tejben sokkal kisebb mennyiségben van jelen, mint a tehéntejben. Mi a baj a kazeinnel? Két alapvető biokémiai építőanyag egy olyan komplexet képez, egy olyan összetett anyagot képez, ami gyulladást kelt, és ezeket a gyulladást keltő anyagokat tulajdonképpen az immunrendszerünk a baktériumok ellen fejlesztette ki, és amikor az emberi szervezetben normálisan meg nem jelenő ilyen struktúrákból nagyon nagy mennyiség jut át, akkor ez egyszerűen gyulladást kelt, egy biokémiailag, evolúciósan nagyon konzervált mechanizmussal. Megint más kérdezek. Naponta legalább egyszer meleg ételt enni, ezt még fontosnak tartják önök orvosok? Hogyha nagyon messziről nézzük, akkor nem is logikus, hogy miért kellett volna, ha szüksége lenne a szervezetünknek arra, hogy mondjuk egy napi egy feldolgozott ételt fogyasszon, akkor valamilyen feldolgozónak kéne lennünk lenni. Az egy más kérdés, hogy evolúciósan ez előnyös volt. A meleg étel az feldolgozott étel? Igen. Az előnyös volt, mert hogy már ugye az ősember, amikor felfedezte a tüzet, azáltal, hogy koncentráltabban tudott energiát magához venni, ezáltal több ideje maradt más dolgokra. Tehát, hogyha nem ettünk volna meleg ételt, hanem csak füveket kellett volna rágnunk egész nap, akkor valószínűleg ott tartanánk, ahol a csimpánzok. Nem lett volna ideje az evolúciónak ekkora agyat növeszteni nekünk, és a kommunikációnk nem tudott volna így fejlődni. Tehát van evolúciós jelentősége, de nem mindegy, hogy milyen mértékű. És de ma már azt mondja, forrása. hogy ez így nem igaz. Tehát az ön véleménye szerint, hogy egyszer egy nap meleg ételt nem kell enni. Nem kell. Orvosilag pontosabban az ön véleménye szerint helyeselhető esetben mennyit kell enni egy nap az embernek? Vannak evészavarral rendelkező emberek, akik nem esznek eleget, ők egyenek, de ők ugye nagyon kis százalékát adják a populációnak. Tehát ha a túlsúlyos embereket nézzük, akkor a túlsúlyos embereknél biztos, hogy egy nagy probléma, hogy túl sokat esznek. Tehát ott nincs kérdés, hogy a koplalás bevezetése minden túlsúlyos ember esetében ajánlható. Az egy más kérdés, hogyha az illetőnek diabétesze van, ne adj Isten, inzulinkezelés alatt áll, akkor ezt a kezelőorvosával tisztáznia kell, hogy ez milyen formában illeszthető bele az ő életébe. Az, hogy rántott húst teszünk, vagy egy fejsalátát, mondjuk egy elhízott ember vonatkozásában, az az aktuális anyagcsere helyzetén az elhízás, nem elhízás vonatkozásában marginális szereppel bír. Tehát nem egy étkezést tudja ezt átalakítani, hanem nagyon szisztematikusan, hosszú távon kell változtatni az étkezési szokásain, hogy ez egyébként elhízásra hajlamos flórája megváltozzon. Megpróbálom érthetőbbé tenni. Tehát az elhízásra hajlamos flóra az úgy szolgáltat nekünk energiát, mint hogy a kőolajat exportálna nekünk. A normál flóra pedig olyan, mint a zöld áramot. De ez infrastruktúra kell. Tehát, hogyha alapvetően nekünk kőolaj finomítóink vannak, akkor hiába hozna valaki zöld áramot, ha egyszerűen nincs áramvezeték. Tehát ez így lehet megérteni. Tehát ha nekünk kőolaj termelő baktériumaink vannak, és salátát eszünk, attól még az kőolajat fog termelni, akkor is a salátát eszünk. És ezért van az, hogy egy kövér ember elkezd salátát enni, akkor hetekig alig, azon túlmenően, hogy megőrül az éhségtől, és egyébként a környezetének is az idegeire megy,
igazából nagy fogyás ebből nem lesz. Tehát sokkal hatásosabb az, hogyha egyébként ebben az esetben az első lépés az, hogy elkezd koplalni. És a koplalás az azt jelenti, hogy szűkíti azt az étkezési ablakot, amikor táplálkozik. Ami más szóval az időszakos böjtölést jelenti, amikor valaki a nap 24 órából 12, 14 vagy akár 18 órán át nem eszik. Sok formája van. Van olyan formája is, hogy egy héten kétszer nem eszik egyáltalán, és a többi napon rendesen eszik. Mi az ilyen időablakos táplálkozásnak az értelme? Ha a bélhámsejteket nézzük, akkor két alapvető funkciójuk van, most nagyon leegyszerűsítve a dolgot, vagy önmagukat karbantartják, pont úgy, mint egy reaktor, vagy termelnek. És amikor étel van, akkor termelőüzemmódban vannak, és van egy olyan biokémiai nagy kapcsoló mechanizmus, egy mTOR-C1 nevű fehérje, ami vagy termelésbe kapcsolja, vagy karbantartásba. És a karbantartás... Ez mitől függ, hogy mibe kapcsolja a szervezet? Hogy van-e ennivaló. És a karbantartásnak óriási jelentősége van, mert egyébként a használat során egy csomó megsérült fehérjét el kellene takarítani. És ugyanaz a rendszer, amelyik az emésztéshez szükséges enzimeket és a felszívódást végzi, ugyanaz az apparátus végzi ezt az autofágiának nevezett jelenséget is, amikor membránokkal körülveszi a sejt ezeket az előregedett fehérjéket, hozzákapcsolódik egy emésztő, kis hólyagocska, belül megemésztődik, és utána kilöki, és egyébként újra tápanyagként ez hasznosítható. Tehát magyarán olyan, mint hogyha karbantartás nélkül nyomnánk egy atomerőművet éveken keresztül, és azt mondjuk, de azért, mert termelni kell. Hát tiszta agyrém. És ezt kell megérteni, hogy a mi életünkbe tudatosan be kell iktatni valahogy olyan periódust, amikor nem eszünk. A két étkezés közötti 16 óra az, ahol ez a jelenség el tud indulni, és már működik. Ez a bizonyos karbantartó funkció? Ez a karbantartó funkció. Hogyha csak 12 órát, tehát ha mondjuk este 8 és reggel 8 között 12 órát nem eszik valaki, mert alszik, akkor a maradék 12 órát, ha végeszi, akkor ez a karbantartó funkció alig funkcionál. Az ember emésztőrendszerének miért kell annál is többet pihennie, mint ameddig alszik az ember? Az alvás, amit most egyébként egészségesnek tartunk, és ez a 7 óra alvást tartjuk egészségesnek, ez valószínűleg az ember társadalmi fejlődésével alakult így, és az alapállapotunknak mi azt gondoljuk, hogy az az ébrenlét, és ehhez képest a pihenés az alvás, de valószínűleg ez fordítva van. Tehát evolúciósan valószínűleg az alvás az alapállapotunk, és ehhez képest az, amikor ébren vagyunk, és vadászunk, és eszünk, az a megváltozott állapot, és nem fordítva. Tehát ehhez képest úgy tűnik, hogy most ez a 7 óra az optimum, de biokémiailag nem 7 óra a pihenési optimum. Menjünk bele a tudományos részébe, de arra kérem, hogy miután nem szakembereknek tart előadást, hanem civil nézőknek, a fogalmazásaiban törekedjen arra, kérem szépen, hogy mindannyian értsük azt, amiről beszél. Kezdjük ott, hogy amiről mostanában nagyon gyakran egyre többet lehet hallani, mi az a mikrobióm? A mikrobióm a velünk élő organizmusok összessége, tehát ebben nem csak a baktériumok vannak benne, a mikrobióm szóban benne vannak a vírusok, gombák és az archeák, tehát a harmadik vagy negyedik csoportja és az élőlényeknek. Most egyre a baktériumokról tudunk a legtöbbet, és ez most már nagyon reprodukálható. A bélben található baktériumflóráról? Nem is csak a bélben, tehát a velünk élő. Tehát ez az orrnyálkahártyától kezdve az agyban is élnek baktériumok. Tehát úgy tűnik, hogy nincsenek steril szerveink sehol. Mit jelent a bél-baktériumflóra egyensúlya? Mikor áll fenn ez a helyzet? Talán az a jobb fogalmazás, hogy nem egyensúlyban lévő, hanem egészséges. És az egészséges, azt nagyon jól meg tudjuk fogalmazni, mert az divers, az nagyon sokrétű. Tehát, hogy erre egy szemléletes ökológiai példát mondjak, ma a Földön élő szárnyasoknak 70%-a az olyan baromfi, amit táplálkozási céllal termesztenek. Tehát ez egy brutális diverzitás csökkenés. Tehát ugyanez a diverzitás csökkenés, amit előidézünk ezzel a mesterséges nagyüzemi táplálkozási stratégiával, nagyon sok antibiotikummal és egyéb más, és nagyon mesterséges környezetben nevelt állatokkal és növényekkel, az visszaköszön, és a mi flóránkat is tönkreteszi. Tehát, ha nem elég sokszínűen táplálkozunk nyers, például zöldségekkel, akkor azok az ásványi anyagok, ami a mi flóránknak az épségéhez szükségesek, azok nem elég divers módon kerülnek be, és ezt táplálék kiegészítőkkel meg lehet próbálni pótolni, de
az a tapasztalat, hogy nem sikerült. Azt mondja, hogy ez a bélbaktériumflóra azért fontos, ha nem is az egyensúlya, de a sokszínűsége, mert ez adja voltaképpen a mi harmóniánkat, testi harmóniánkat? Abszolút. Így van. Így van. Akinek sérül, és sokaknak sérült a bélflórája, ha sérül, hogyan lehet visszaállítani, ha nem is az egyensúlyát, de a sokszínűségét? Ez a túlzott sterilitásra való törekvés az egyértelműen probléma. Tehát, hogy egyik oldalról megpróbáljuk ugye a fertőző betegségek démonizálásával minél sterilebben tartani a környezetünket, a másik oldalról pedig ugye eltávolodunk a természettől, tehát a kerttől már nagyon kevesen vagyunk, aki rendszeresen kertbe járna, vagy rendszeresen kirándulna. Ugye autóban ülnek nagyon sokan, én ha lehet, akkor biciklizem, és úgy tűnik, hogy ennek óriási jelentősége van, tehát az, hogy valaki mondjuk naponta hány órát tölt a szabad levegőn, mondjuk kertben vagy erdőben, az döntően már önmagában ez befolyásolja a flóráját. És akkor utána a következő kérdés, hogy mit eszik. Tehát nagyon nem mindegy, hogy olyan nagyüzemi húskészítményt eszik mondjuk, ami csak kukoricán nőtt föl, szabad levegőt meg napfényt nem látott csirkék, marhák, tehát nem nagyüzemi tartásnak nem nagyüzemi tartás, és úgy tűnik, például vegyünk egy konkrét magyar kuriózumot, a mangalicának az óriási előnye az, hogy nem lehet ilyen mostoha körülmények között tartani, mert nem bírja ki. Tehát azért sokkal jobb a mangalica, hiába ugye démonizálták a nagy zsírtartalmát a húsnak, stb. De nem ez számít, hanem az, hogy szabadon szaladgálva nő föl, és azért is ilyen drága, mert nem lehet olyan hatékonyan termelni, de sokkal egészségesebb a húsa, ezért, mert az ásványanyag tartalma sokkal magasabb. Azt jól gondolom, hogy ön szerint az eddig gondoltnál sokkal több betegség kiindulópontja lehet az emberi béltraktus flórájának egészségtelen megváltozása? Ebben szerintem ma már tudományos konszenzus van. A velünk élő baktériumok 80%-a az a vastagbélben van. Tehát, hogyha valahol ilyen típusú betegség tud kialakulni, annak a kiinduló pontja, mint góc, az leggyakrabban onnan indul ki. Ilyen formán a bélflóránk állapotának van köze az elhízáshoz? Abszolút. Tehát ez megkérdőjelezhetetlen, csak nem azt jelenti, hogy minden elhízásnak ez az oka. Vannak egyrészt vele született okai, vannak, ahogy az előbb említettem, az életmódban másképp kódolt okai, és ez nagyon fontos, azért fontos látni, mert a vakon adott tanácsok ezért nem működnek. Például egy fejfájós migrénes betegnek, hogy ne egyen glutént. Az esetek 30%-ában, most ez nem pontos szám, ez fantasztikusan működik. Elhagyja a glutént, többet migrén nem jelentkezik. A csodálatos az, hogy most már értjük, hogy ez miért történik, értjük, hogy maga a migrénnek a kialakulási mechanizmusa az hogy van, és ez hogy függ össze a táplálkozás. Tehát kik azok a páciensek, akiknek érdemes azt mondani, hogy ne egyen glutént? A bélflórával milyen összefüggésben van a húsfogyasztás? Ezt azért is kérdezem, mert mintha azt olvastam volna, hogy az ön álláspontja az, hogy a növényi alapú húsban szegény étrend a legjobb a szervezet számára. De növényi alapú, vessző húsban szegény. Így van. Tehát nem növényi alapú hús. Nem. Növényi alapú húsban szegény. A magas vérnyomáshoz menjünk vissza, ami egyik vezető halálok most. Egyébként ugye ez összefügg nem csak a szívinfarktussal, hanem ugye a szív- és érrendszeri betegségekhez az agyérbetegségek is hozzátartoznak, tehát így a stroke és hát még valószínűleg a degeneratív idegrendszeri betegségek egy része is. És ennek az egyik központi szereplője egy hús metabolit. Tehát egy olyan anyagcsere termék, ami a húsból származik, és amit baktériumok alakítanak toxikus anyaggá. Mérgező anyaggá. Megnézték azt kutatók, hogy vegánok és vegyes táplálkozású embereknek adtak egy cupákos hamburgert, és megnézték, hogy ez a TMA szint, vagy TMAO szint, ez hogy változik a vérükben. Mi az a TMA szint? Ez az a bizonyos toxikus anyagcsere termék, és a vártnak megfelelően a vegyes táplálkozású embereknél ez nagyon nagy mértékben megnőtt. Ami tudjuk, hogy közvetlen összefüggést mutat a szív- és érrendszeri kockázatokkal. A vegyes táplálkozás azt jelenti, hogy húst is esznek. De az érdekes, hogy vegánoknál ez a szint ez nem kevesebb volt, hanem 0. Tehát vegánokban ez nem alakult ki. És akkor innen jött a kutatás, hogy úgy tűnik, hogy ez nem az emberi szervezetben előállított anyagcseretermék, hanem baktériumok függvénye. Tehát nagyon fontos az, hogy minél kevesebb húst eszünk, annál kevesebb olyan típusú baktériumunk lesz, ami egyébként ezt a mérgező anyagot tudja termelni, magyarán az egyszeri húsfogyasztás annál kisebb kockázattal fog járni. Arról nem is beszélve, hogy minél kevesebbszer eszünk húst, és minél kevesebbszer éri ez a mérgező anyagcsere termék az érfal hámot, annál kevésbé tudja ezt az úgynevezett endotél diszfunkciót kialakítani. Vannak bizonyos terminusok, ami átment
megjelent azért a köztudatban, ilyen a koleszterin is. Tulajdonképpen utólag nézve nem sok értelme volt megtanulnunk, de mégis megtanultuk. Tehát miért azt mondja, hogy a koleszterin, mint mérőszám vagy mérőadat nem mérvadó? Sokkal mérvadóbb a gyulladás. Tehát a gyulladás szint határozza meg elsődlegesen azt, hogy a koleszterin, mint másodlagos anyagcseretermékként természetesen nagyon fontos, de hogy mennyire fog problémát okozni, tehát sokkal fontosabb a gyulladás. És a gyulladt érfalakban rakódik le a koleszterin, és ebből lesz utána az érelmeszesedés. Tehát úgy függ ez a két dolog össze, hogy valószínűleg, ha a gyulladás nagyon alacsony szinten van, tehát még 0,1 valakinek a HSCRP szint, ez a gyulladásos vérben mérhető marker, akkor egy relatíve magasabb koleszterin szint is biztonságos, míg ha magas a CRP szint, akkor nem tudjuk annyira csökkenteni a koleszterin szintet, hogy a mindenkori csökkentés még tovább ne csökkentse a szív- és érrendszeri kockázatokat. Te azt mondja, hogy egy sima vérvizsgálat során a HSCRP értéke jobban mutatja a szív- és érrendszeri betegségre való hajlamot, mint a koleszterin? Igen, mert hogyha mondjuk, vegyük azt a példát, hogy koleszterin csökkentőkkel normál tartományba osztuk a koleszterint, és azt gondoljuk, hogy mint ok, ezáltal ez megszűnt ez a kockázat, ez nem igaz. Nem szűnt meg. Tehát a koleszterin, a gyógyszerrel csökkentett koleszterin szint az csökkenti a kockázatot ahhoz képest, mintha nem csinálnánk semmit, de ez akkor igaz, ha magas a gyulladásos szint. Ha a gyulladást életmóddal például tudjuk kontrollálni, akkor helyreáll a vérnyomás. Ha nem szükséges vérnyomás csökkentőt szedni, akkor például nyugodtan kijelenthetjük, hogy a klasszikus stroke betegség kockázata szinte nullára csökken. Tehát a hámréteg és az izomréteg közötti kötőszövetben lévő gyulladás rugalmatlanná teszi az eret. És ezt a rugalmatlanságot kell visszafordítanunk. És az volt a dogma nagyon sokáig, hogy ezt nem lehet visszafordítani. Tehát egyszer kialakult, ez egy olyan betegség, ami ha kialakult, ott nincs visszaút. És az a tapasztalat, hogy de van visszaút, például a húskészítmények elhagyásával, például az alkoholfogyasztás elhagyásával, a gyulladásos irányban eltolódott flóra visszafordításával, ami együtt jár azzal, hogy több nyersételt kell fogyasztani, többet kell mozogni, tehát sok tényezőt megváltoztatva ez a kockázati mátrix úgy összeszűkül, hogy végül megszűnik ez a rugalmatlanságváltozás, megszűnik a gyulladás, és el lehet hagyni a gyógyszeres kezelés. És ma ez ott tart, hogy 10 hozzánk forduló páciens, aki egyébként kellően szabálykövető ahhoz, hogy megvan a motivációja, és szeretne ezen változtatni, az abba tudja hagyni a gyógyszeres kezelést, és olyan formában, hogy olyan mértékben csökken a vérnyomása, tehát 110 alá, hogy 105-100 alá, hogy muszáj elhagyni a vérnyomás csökkentőket, mert nem tud fölállni egy székről, mert megszédül. Na akkor itt hadd csapjak le arra a kérdésre, hogy milyen lenne, vagy milyen legyen a mostanában sokat hangoztatott tudatos táplálkozás. Úgy is kérdezném, vagy kérdezhetném, hogy milyen alapfeltételeknek kell megfelelnünk ahhoz, hogy a kockázati tényezőket nagyrészt kiküszöböljük. Leegyszerűsítve, hogyan kellene táplálkoznunk nap, mint nap? Személyre szabottan. Egy alapfelmérésnek mindenképpen lenni kell, és most nem szofisztikált mérésekre gondolok, hanem hogy túlsúlyos-e valaki. Van-e probléma az alvásával? Tehát kb. Egy kérdőívvel felmérhető háziorvosi gyakorlatban meg lehet mérni, hogy van-e magas vérnyomása. Volt-e laborvizsgálat, és ott például ez a CRP szintje megváltozott-e. Ez a bizonyos gyulladásos marker, ami a vérben mérhető, háziorvosi gyakorlatban, és megmondható, hogy ebből a normál tartományon belüli változása magas kockázatot jelöl a szív- és érrendszer és daganatos halálozásban, vagy nem. Na de akkor mégis miért mondja? Mert gyakran olvasni önnél, hogy a napi fél kiló zöldség elfogyasztása, az például mindenki számára nagyon fontos lenne. Szerintem ezek félreértések. Tehát én nem mondtam, hogy mindenki számára. A hozzánk forduló páciensek populációját vizsgálva, akinek egyébként ilyen típusú panaszai vannak, és az a tapasztalatom, hogy a mi pácienseinknek a döntő többsége ülő életmódot folytató városi, urbánus emberek. Na most ez ebben a közegben értelmezhető ez, és azt gondolom, hogy a hallgatóinak a nagy többsége is ez. Na de a fél kiló zöldség naponta az nagyon drága, tehát kevesen engedhetik meg maguknak ezt. Nem tudom, igazából ezzel nem akarok vitatkozni, mert szerintem individuálisan lehet ezt meghatározni, tehát ha valaki ezt szeretné bevezetni, én azt gondolom, hogy ezt be tudja vezetni. Tehát Magyarországon élünk, nem a Szaharában, tehát hogyha valakinek ez fontos, akkor tud egy kis kertet tartani, és tud fermentálni zöldséget, el tudja tenni magának. Az nem befolyásolja a dolgokat, hogy például a zöldségek agyonvegyszerezettek? Én kigyűjtöttem például egy legfrissebb tudományos kutatást, és megdöbbentem, hogy milyen módon, mind a magyar, mind a behozott zöldségek. Én abból indulok ki, hogy ezzel kapcsolatban vannak saját vizsgálataink, ahol a hozzánk forduló, nagyon súlyosan károsodott bélflórával rendelkező páciensek szupermarketekből megszerzett zöldségekkel 1 év alatt, 2 év alatt
tökéletesen helyre tudják állítani a flórájukat. Tehát vannak ilyen típusú hiedelmek, hogy az élelmiszerbiztonság szempontjából a növényekkel is óriási baj van, és nyilván a kiskerti körülmények között bio módon termelt zöldségek és gyümölcsök sokkal jobbak, mint ami a szupermarketben elérhető, de hogyha egy mindennapokban bevezethető protokollt akarnánk javasolni, akkor én ezt nagyon bátran javaslom, hogy a magyar szupermarketekben elérhető zöldségek és gyümölcsökből ez a bizonyos fél kiló, ez inkább jobb, mint rosszabb. Egy-két hete a Természetvédelmi Világalap, a WWF Magyarország étrendi ajánlást is tartalmazó 20 oldalas dokumentumot tett közzé. Ebben benne volt egy mintaétrend, ami az alábbiakból áll. Füstölt paprikás csicseri borsókrém nyokkival, fűszeres granolával, nem is tudom mi ez, és savanyított répával körített sült burgonyahéjleves, valamint téli zöldségfasírtal és friss hidegtűrő salátalevelekkel kínált pisztránk. Ebből megértettem, hogy a növény meg a hal az nagyon hasznos. De ki képes ezekhez hozzávalókat beszerezni, megfizetni és még el is készíteni? Nem kár az ilyen ajánlásokért? Ez jól mutatja, hogy mi a baj az általános ajánlásokkal, tehát ezt személyre szabottan lehet meghatározni, és mindenkinek a saját életére és a motivációira visszavezetni. Talán a pisztrángot annyiban kiemelném, hogy a mangalicához hasonlóan a pisztráng az egy olyan állat, ami a nagyüzemi tartást nagyon rosszul viseli, főleg a szennyezett körülményeket. Tehát míg lazacot lehet embertelen körülmények között tartani antibiotikumokkal, stb., és nem állítható, hogy ezek a tenyésztett lazacok ezek egészségesek lennének. A pisztránggal kapcsolatban az általános konszenzus, hogy az egy relatíve tiszta állat. Vagy a másik lehetőség, én szerintem egy nagyon érdekes trend az, hogy a távmunka, tehát az, hogy ez az urbanizált élet annyiban meg fog változni, hogy Magyarországnak Istennek az adottsága, hogy sokkal többen fognak tudni leköltözni vidékre, ott lesznek olyan idézőjelben dobozolt technológiák, ahogy egy kiskertet termőre lehet fogni, nagyon egyszerű leírásokkal és előre oda készített magokkal, trágyákkal, stb., ahol pontosan tudjuk, hogy azoknál a megfelelő gondoskodással nem fog igényelni annyi növényvédőszer, és tudjuk is, hogy nem kerül oda növényvédőszer, adott esetben minősítetten tudjuk a talajt vizsgálni, hogy az egy nagyon jó talajban nőtt zöldség lesz, paradicsom, paprika, meglátjuk. Nekem azért ezt mondhatja meg velem együtt még sok százezer embernek, nem megyek vidékre, és nem fogok önellátásba, mert más dolgom van. És ezzel még sokan vannak így? Persze, mert ehhez újítók kellnek, és ezek az újítók már megjelentek. Tehát lehet tudni, hogy elkezdődött, van egy ilyen kiáramlás, amikor erre tudatos és ebben elmélyült értelmiségiek otthagyják a város, és elkezdtek az elnépteledett falvakba visszamenni. De még nem tömegesen. Mert az innovátorok 2-3%-át adják a populációnak, ez a természetrajza ennek. De a majd feltételek... idővel ez lesz a jellemző, úgy gondolja? Ugye ez majd utólag 10 év múlva megbeszéljük. Most arra szeretnék rátérni, hogyha elmondanám, melyek azok a kórok, amelyek a gyomorból indulhatnak el, és mi ennek a mechanizmusa? A civilizációs betegségeknek a 95%-a ide tartozik, tehát nagyon hosszú lenne a felsorolás, tehát tényleg az autoimmun betegségektől a daganatokon át, a degeneratív idegrendszeri betegségek, a magas vérnyomás, szív- és érrendszeri betegségek, de ez azért nem annyira meglepő, mert az életmódunk olyan nagy mértékben meghatározza egyébként ezeknek a betegségeknek a kialakulási gyakoriságát is, hiszen lehet tudni, hogy a természeti népeknél ezek egyszerűen nem jelennek meg. Vagy mondjuk a gabona domináns táplálkozás, vagy a húsban domináns, vagy mondjuk marhahúsban domináns táplálkozás olyan mértékben változtatta ezt meg, hogy azt lehet mondani, hogy ha valaki nem lesz cukorbeteg, akkor sajnos nagy valószínűséggel akkor daganata lesz, de ha egyik se a kettő közül, akkor szív- és érrendszeri, de ha még az se, akkor majd időskorában Alzheimer lesz, amit ma gyakorlatilag a 3-as típusú diabéteszként is apostrofálnak. Ebből kiragadva egyet. Magyarországon miért szinte vezető halálozási ok, már népbetegség a vastagbélrák? Ennek mi az oka? Számos oka van ennek, beleértve abba, hogy szerintem nagyon későn indult el a megfelelő szűrőprogram, tehát legalább 20-30 év késéssel a Nyugat-Európához képest, de a magyar táplálkozási szokások és az életmód, beleértve a fűszeres ételeket és a nagy mennyiségű alkoholfogyasztás, ami tényleg a világvezető pozícióban voltunk alkoholfogyasztásban az elmúlt 50 évben, tehát top 3-ban voltunk mindig is alkoholfogyasztásban. Ezek mind ehhez hozzájárulnak. A vastagbélrák szűrésére milyen lehetőségek vannak?
szakmai szempontból sokkal fontosabb lenne már a korai ráknak is a megelőzése. Tehát ebből a szempontból, hogyha a korai elváltozásokat akarnánk kimutatni, tehát a polipokat akarnánk kimutatni, amiben még nincs rossz indulatú sejt, és ebből akarnánk levezetni azt, hogy soha ne is alakuljon ki a vastagbélrák, és ebből a szempontból nagyon hasonló a helyzet a méhnyakrákhoz. Tehát, hogyha mindenki elmenne méhnyakrák szűrésre, és vannak a világnak régiói, ahol ez szinte maradéktalanul megtörténik, és az ezzel kapcsolatos, ma már tudjuk, hogy a vírus betegséget korán fel tudjuk ismerni, és ezt kezelni tudjuk, akkor nincs méhnyakrák. Tehát ugyanígy a vastagbélrák is egy nagyon korán felismerhető betegség, tehát hogyha mindenki elmenne kolonoszkópiára, vagy valamilyen képalkotó eljárásra, mondjuk CT kolonográfiára, erre vannak nemzetközi protokollok, hogy milyen sűrűséggel kell menni, akkor ez megelőzhető lenne. Ez államilag támogatott, vagy pedig csak magánpraxisban érhető el? Az is probléma, hogy nem támogatott, de talán ezzel összefüggő probléma ma már, hogy nem is lenne elérhető. Tehát nincs annyi endoszkóp Magyarországon, hogyha most mindenki úgy döntene, hogy egyébként, ami sajnos nincs így, hogy részt vesz vastagbélrák szűrésén, és el akarna menni, akkor mindenki eljutna endoszkóphoz, mert ez teljesen lehetetlen lenne. És ehhez képest a második lépés az valószínűleg nem a populációs szintű kolonoszkópia lenne, hanem azok a korai táplálkozással és egyébként mozgással és egyszerű laborvizsgálatokkal sokkal korábban a 20-as, 30-as években kezdődve mérhető elváltozások, a mozgással, az alvással kapcsolatos tényezők, amihez nem kell nagyon drága és szofisztikált intézményrendszer, hanem egy sokkal egészségtudatosabb nevelés. Ha valaki rendszeresen eljár szűrésre, annak garantált a megelőzés? Kolonoszkópia után azért nagyon kicsi az esélye annak, hogy valakinek a következő 5 éves periódusban elvégzett következő kolonoszkópiához képest is kialakuljon daganata. Kolonoszkópián kívül egyébként nincs más civilizált megközelítés a szűrésnek, mert az egy nagyon kényelmetlen dolog. Hát ugye a mechanizmust nyilván sokan ismerik, előtte ki kell üríteni magát az embernek, aztán egy csővel behatolnak, rendben van, ezt lehet altatásban végezni, de az egész nagyon macerás. Hát ezt elismerem. Tehát ez valóban egy macerás eljárás. Ma a tudomány nem tud ennél, hogy mondjam, civilizáltabb megoldást? Én magam az utolsó szűrő kolonoszkópiám előtt próbáltam ki először a hosszabb böjtöt, tehát az, hogy 5 napig nem ettem semmit, illetve egy szűrt húslevest, már úgy, hogy csak a levét, egy pohár szűrt húslevest ettem, és olyan elképesztő meditatív, persze erre rá kell készülni, ki kell venni rá szabadságot, ugye amellett azért nem dolgoztam, hanem minden nap nagyon intenzíven sportoltam, és tényleg egy olyan megtisztulás, egy ilyen igazi böjti megtisztulás. És bírta erővel 5 napig, hogy csak kezdte vett és sportolt? Minden nap nőtt a teljesítményem. Tehát javult, úgyhogy 4 órát sportoltam, tehát bicikliztem, gimnasztikáztam és úsztam. És csak az húsleves levett. És szűrt húslevest tettem. És ha belegondolunk, egyébként egyszerűen ki akartam próbálni. Hát annyit lehet erről hallani, hogy a böjttel tényleg nem csak a gondolkodás lesz tisztább, de sokkal energikusabbnak érzi magát az ember. Tehát én azt gondolom, hogy ezt érdemes megcsinálni, és ennek az előkészítés része is, hogyha ezt egy ilyen filozófikus szósszal leöntjük, és ez nyilván nem mindenkinek attraktív, hogy akkor ezt pont ebben a formában valósítsa meg, de én azt gondolom, hogy ezt érdemes kipróbálni. Évekkel ezelőtt szinte kizárólag 50-60 év felett volt gyakori a vastagbélrák. Az utóbbi években viszont a fiatalok körében 30-40 éves kor körül is szaporodik. Ez mivel magyarázható? Hát konkrétan megduplázódott. És ez szoros összefüggés mutat megint a bélflóra elváltozásaival, ugyanis leírták azt a konkrét mechanizmust, amivel baktériumok vastagbélrákot, polipokat és ennek a rosszindulatú progresszióját, tehát átalakulását is okozni tudják. Tehát ez azt mondja, az életmódbeli változás hozzá létre, hogy egyre fiatalabbakban is ott van a vastagbélrák, ugye? Vagy igen, kifejlődik. Mielőtt rátérnénk az ivásra, hadd kérdezzem különböző, így mondom, pótszerekről, illetve megoldási alternatívákról. Például az orvosilag mennyiben támogatható, amikor sokan különböző elsődlegesen, ha jól tudom, a cukorbetegek számára rendszeresített szérummal szúrják magukat, egyik esetben hetente, másik esetben nap, mint nap, és ettől fogynak. Több készítmény is van, ami erre forgalmazási engedélyt kapott, tehát amit használni lehet. Ha nem kapcsolódik nagyon szervesen az életmódváltáshoz ennek a bevezetése, akkor élethossziglan kell adni. És ennek a költsége, miután pont az elhízásban egyébként nem támogatja a társadalombiztosítás sehol a világon,
ez elviselhetetlen költséggel jár. Tehát ez teljesen, én kizártnak tartom, hogy ez jelen formában egy általános reformot tudna eredményezni. Az egy más kérdés, hogy nagyon hatékonyan tudja támogatni az étvágy csökkentő hatásán keresztül az életmódváltást. Tehát megvan a helye, 3-6 hónapig adva, a mi tapasztalatunk szerint, nagyon hatékonyan segítheti például a koplalásnak a bevezetését, és olyan életmódbeli változásoknak a rögzítését, amire utána rájön a páciens, hogy sokkal jobb közérzetet biztosít, sokkal jobb életminőséget biztosít, és utána annak a nyomása alatt, hogy egyébként egy drága készítményről van szó, megvan a motivációja, hogy tartsa meg az életmódot, és hogy hagyja el mégis a gyógyszert. Én azt szoktam először javasolni, hogy kezdjenek böjtölni, és amikor elkezdjük szűkíteni az időablakot, és már olyan időablakban van, ami nem nagyon szűkíthető már egyébként, és még mindig nincs igazából hatás, akkor hozzáadva a készítményt, akkor egy nagy drámai áttörést lehet elérni, sokkal nagyobb fogyást és sokkal élhetőbb életet kap egy pár hónapra az illető, és egyébként, hogyha ott megszabadul 10-15-20 kilótól, utána óriási motivációja lesz, hogy ezt fenntartsa. De a kérdés mégiscsak az, hogy van ezek mögött, a szerek mögött annyi év szakmai ismerete és tapasztalata, hogy biztosan ki lehessen jelenteni, ezek az egészségre nézve a későbbiekben nem lesznek károsak? A legjobb tudásunk szerint ezek biztonságosan alkalmazhatók. Ez egy természetes hormon, tehát ez egy olyan anyag, ami egyébként a szervezetben is termelődik, csak nem tudjuk pontosan miért, alul reprezentálódik a szerepe, túlharsogják ezt a baktériumok, és hogyha kívülről nagy dózisban bevisszük, felépítetten nagy dózisban bevisszük, akkor egyébként olyan mértékű étvágycsökkenést okoznak, nagyon komplex mechanizmuson keresztül, de tényleg olyan mértékű étvágycsökkenést okoznak, ami nagyon megkönnyíti az életmódváltást. Én ezt emelném ki. Akkor most térjünk rá, kérem, az ivásra. Mennyit szabad, mennyit lehet inni alkoholból? Attól függ, hogy kiről beszélünk. Az egyik legfontosabb hatás, hogy a bél nyálkahártyáról eltávolítja az alkohol egyszerűen a hidrofób tulajdonságot, a fiziko-kémiai tulajdonsága miatt ezt a védőnyákot, és már egy pohár bor 30%-kal megnöveli a máj főkapu vénájába jutó baktérium törmeléknek a mennyiségét. Egy pohár bor is már ezt tudja előidézni? Egy pohár bor nyilván nem okoz problémát, de a minden nap egy pohár bor az olyan mennyiségű gyulladásos terhelés, hogy abból előbb vagy utóbb komoly probléma is lehet. Például zsírmájbetegség, például elhízás, hiszen indokolatlan mennyiségű plusz kalória. Tehát azt mondja, hogy az alkoholnak nincs orvosilag elfogadható, fogyasztható minimuma? Mert korábban például az egy nap egy pohár vörösbort kifejezetten hasznosnak hirdették, még az orvosok is, kardiológusok főleg. A WHO ajánlást kb. 2 éve megváltozott, és az a mostani ajánlás, hogy nincs biztonságos dózis. Én azt gondolom, hogy el fogunk oda jutni 10 éven belül, hogy a dohányzáshoz hasonlóan az alkohol az egy kifejezetten legsúlyosabb rákkeltő anyagok egyikévé fog minősülni, és ezt arra kijelölt boltokban lehet majd kapni. De azt gondolom, hogy az a forma, hogy most tényleg így gyakorlatilag a benzinkutaktól kezdve a szupermarketekig mindenféle egészségügyi ellenjavallat nélkül hozzáférhetők az általános az alkoholok, és az a gondolat ennek mentén, hogy nyilván ez nem lehet olyan nagyon káros, az meg fog változni. És hogy vagyunk például a vízzel? Naponta 3-4 liter szénsavmentes vizet valóban szükséges meginni? Mindenkire vonatkoztatva azt lehessen mondani, hogy ez kötelező meginni akár 2 liter folyadékot. Én nem láttam olyan randomizált, kontrollált tanulmányt megint, ami egy általános populációra vonatkoztatva ezt kijelenteni. Fordítsuk meg, szabad-e 2 litert? Én olyat sem láttam, hogy ezt ne lenne szabad. Tehát, hogyha valaki egyébként szívesen iszik, és nagyon sokszor szoktuk azt javasolni, hogy evés helyett inkább igyon. Tehát akkor, amikor valaki nagyon éhes, legjobb módszer, hogy igyon helyette vizet. És az energiaitalokról mit gondol? Hát ott egyértelmű egészségügyi ajánlások vannak, már mint hogy ellenjavallatok. Tehát én azt gondolom, hogy annak megint csak a kapujában vagyunk, hogy ezek tiltott szerekké módosuljanak, vagy váljanak. Ugye olyan mennyiségű... Ennyire károsnak ítélik? Teljesen egyértelmű. Tehát nem csak az alvás zavart okozó hatása miatt, hiszen legyünk őszinték, ma gyakorlatilag ilyen kávé helyetti reggeli ébresztő, meg napközbeni ébrentartó pótszerként használják nagyon sokan, ami az éjszakai alvást biztos, hogy tönkreteszi, és hát ugye fogalmazunk, hogy nagyon mesterséges anyagok, nagyon széles konszenzus övezi, hogy ezek károsak,
De én azt gondolom, hogy a legelsősorban az alvászavar fenntartásában van ezeknek szerepe, nem lesz megfelelő a mély alvás, és kialakul egy olyan ördögi kör, ami egy nagyon nehezen megoldható helyzet. Tehát az energiaitalok szerintem egyértelműen no-go. Akkor az evés-ivás után térjünk rá az alvásra, ha már úgy is említette. Ön gyakran emlegeti a jó alvást, a napkeltét és a napnyugtát figyelembe vevő úgynevezett cirkádián ritmus lehető legpontosabb követését, ami a jelenlegi, legalábbis városi kultúránkban nem könnyen követhető. Ez szerint ugye célszerű lenne 2-3 órával éjfél előtt már aludnunk, vagy legalábbis lefeküdnünk, és ennek megfelelően általánosságban nem lenne szabad, ha jól emlékszem, 7 óra hosszánál tovább ágyban lennünk. Ezeket az elveket milyen vizsgálatok és tapasztalatok erősítik? A 7 óra egy nehezen megfogható dolog. Engem is nagyon meglepett, amikor ezt először olvastam, hogy miért van az, hogyha valaki 9 vagy 10 órát alszik, akkor annak nagyobb a betegség kockázata, mint hogyha hetet alszik. Hát nem egészen érthető, de szerintem úgy kell ezt érteni, hogy aki nem tudja magát 7 óra alatt kialudni, és 9 órát alszik, és esetleg ennek ellenére fáradtan ébred, ez nagyon sokszor visszaköszön pácienseknél, ott egyszerűen az alvásminőség nem megfelelő. De tudok erre válaszolni a saját példámból. Van, amikor 4-5 óra jut alvásra, és utána egy következő éjszaka, vagy egy rákövetkező éjszaka jól esik 8-9-10 órát aludni. Kiegyenlítik ezek egymást, vagy nem? Minél hosszabb az a szükséges idő, ami a tartós nappali pihentség eléréséhez szükséges, annál nagyobb a valószínűség annak, hogy egyébként valamilyen betegség fel fogja ütni a fejét, de ennek mondom még egyszer, én úgy gondolom, hogy ezt úgy kell lefordítanunk a gyakorlatra, hogy törekednünk kell arra, hogy 7 óra alatt ki tudjuk magunkat jól aludni. És ennek a feltétele az, hogy korán lefeküdjünk és korán keljünk, és az, hogy rendszeresen mozogjunk. És ebből következik az, hogyha egyébként mondjuk éjjel 2-kor fekszünk le, és ahhoz képest 10 órát alszunk, és úgy gondoljuk, hogy egyébként nem is ébredünk teljesen 100%-osan, és úgy gondoljuk, hogy ezzel tudtuk kompenzálni azt, hogy a korai elalvás elmaradt, a mérések azt tanúsítják, hogy az esetek legnagyobb többségében a mély alvás szenved zavart. Miért fontos a mély alvás? Amikor elalszunk, akkor rögtön a mély alvásban dús alvásciklusok indulnak. Mert a vegetatív, tehát a szervezetünk biológiai működéséhez szükséges megújulási legszükségesebb folyamatok ebben a mély alvás fázisban zajlanak, és utána jönnek a REM fázisban gazdag alvásciklusok, amikor ma úgy gondoljuk, hogy a napközbeni stressz helyzetek feldolgozása zajlik, amikor az agy a helyére rakja a nappal szerzett információkat. Mind a kettő kell a test és a mentális egészséghez. Én most kicsit leegyszerűsítve így mondanám, hogy a mély alvás kell a testi egészséghez, és a REM fázisú egészséges alvás kell a mentális egészséghez. Mind a kettő nagyon fontos, és ehhez képest van még ez a szendergő alvás, ami valószínűleg összességében a szervezetünknek, nem csak főleg az idegrendszerünknek, hanem egyáltalán kell a pihenés az izmainknak, a szívünknek, stb. Ön köti az éjszakához az alvást. Honnan tudja a szervezetünk, hogy mikor van éjjel és mikor nappal? A fény spektruma, tehát hogy milyen vörös, kék, főleg ez a kettő számít úgy tűnik, tartományban gazdagabb fény jut a szembe, vannak olyan érzékelők, amik ennek kapcsán állítják a biológiai óránkat. És azért nagyon fontos, hogy minél korábban reggel ne telefont nyomkodjunk, hanem menjünk ki a szabadba, tehát például biciklivel menjünk munkába, minél korábban, vagy menjünk el kutyát sétáltatni, mert akkor ez a reggeli kék égben néző kék indítja el a biológiai óránkat. Összehasonlították Kalifornia és az Egyesült Királyságban, ahol ugye sokkal ködösebb az idő, tehát sokkal nehezebb dolga volt a szervezetének, a kísérleti anyagoknak beállítani a biológiai órát, főleg, hogyha nem is mennek ki. Több időt kell tölteni egy felhős napon a szabadban ahhoz, hogy elég mennyiségű kék fény jusson a biológiai óra indításához, és ugyanúgy este, amikor a lemenő nap vörös fényében gazdag fényt kellene látnunk, megint célszerű ilyenkor kint lenni a természetben, hogy ez állítsa a biológiai óránkat. Hogyha ehhez képest a biológiai óránkat a reggeli okostelefon és az esti tévé kellene, hogy beállítsa, ott gyakorlatilag kódolva van a zavar.
Az alvás sorozatos hiánya, illetve hogy nem ennek a ritmusnak megfelelően alszunk, hogy éjjel alszunk, hanem beletolódik mondjuk a reggelbe vagy a nappalba, ez milyen fajta betegségeket indukál? Ez bizonyos stresszhormonoknak a szintjét megváltoztatja. És ez a biológiai stressz az, hogy nem tudjuk megfelelően kipihenni. A mély alvás zavart szenved, ez egy biológiai stressz. A stressz az bizonyos hormonális elváltozásokkal jár, és ez a hormonális elváltozások megváltoztatják azt a milliót, ahol ezeknek a baktériumoknak élniük kellene. És ezeknek a baktériumoknak a jellegzetes változása, a baktérium összetétel jellegzetes változása ebben a stressz helyzetben olyan baktériumoknak kedvez, amik tönkreteszik ezt a védőnyákot. Összefoglalva, ha az egészséges életmódnak 3 nagyon fontos pillére van, a táplálkozás, a mozgás és az alvás, melyik ezek közül a legfontosabb? Tehát mindenkinek más. Tehát, hogyha valaki egyébként tök jól alszik, de rosszul táplálkozik, annak a táplálkozás. És ez mindenképpen hozzávenném még a környezeti terhelés, mint kémiai szennyeződés, az egy tényező, és abban tegyük bele az alkoholt, a gyógyszereket, a dohányzást és a légszennyeződést, és tegyük hozzá a mozgást, alvást és a táplálkozást, ezekben, mint alapvető mechanizmus keresendő a mai civilizációs betegségeknek a 95%-a az biztos. És az, hogy egyébként ez az adott páciens szempontjából melyik a domináns, azt utána kell járni, azt nála kell meghatározni. El ne felejtsük, jó, hogy mondta, a mozgást. Miért fontos élettani szempontból a mozgás? A civilizált életünkben úgy élünk meg folyamatos készenlétet, hogy ennek nincs mozgásban levezetése. Tehát az egyik legfontosabb tényező az az, hogy a stressz biokémiai közvetítő hormonjait, fogalmazzunk így, vagy tényezőit, azt mozgással tudjuk leghatékonyabban kioltani, azért, mert így van biológiailag kódolva. Arra vannak elég konkrét ajánlások, hogy mi az a minimum, ami egy nagyon markáns csökkenést, kockázatcsökkenést hoz. Tehát a napi 30 perc mozgás az, ami például a daganatos betegségek kockázatát 30-40%-kal csökkenteni tudja. Elég konkrét adatok vannak, hogy a kardiotípusú mozgások nagyon sok esetben kockázatot hordoznak, pont a bél-áteresztő képességének a vonatkozásában, és vannak arra vonatkozó adatok, hogy amikor tartósan 140 fölött van valakinek a pulzusa, akkor előállhat az a helyzet, hogy kevesebb vért kap az emésztőrendszer, konkrétan a belek, és ezáltal sérül a bélbarrier funkciója. Biztonságosabbnak tűnik az interval típusú mozgás, amikor egy nagyobb pulzusfrekvencia elérése után 3-5 percig tartjuk azt a mozgást, és utána engedjük vissza térni a pulzust a normál tartományba, majd utána újra kitesszük ennek a challenge-nek, ahogy egyébként a gyerekek szaladgálni szoktak. Tehát azt nagyon tudatosan kell megtanulni, hogy kell hosszú távot futni, és erre rá lehet egyébként kattanni, mert fantasztikus élmény, és aki ezt biztonságosan tudja csinálni 5-10 kilométerig, azt gondolom, azt bátran csinálhatja. Az egészen biztosan kijelenthető, hogy egyébként endurance sportoknak, tehát ilyen kitartási sportnak lehet ezt talán magyarra fordítani, mint például a triatlon, bicikli, hosszútávfutás, ennek nagyon komoly szív- és érrendszeri kockázatai vannak, mert egyébként az esetek nagyon 30-40%-ában ki tudnak alakulni olyan a bal kamrát érintő szív, bal kamráját érintő vastagodások és elváltozások, ami egyébként hosszabb távon kockázatot eredményez, de a súlyzós edzés kockázata kisebb sok szempontból, mint mondjuk a hosszú távfutás. És nem csak az izületek képessége szempontjában, hanem a szív- és érrendszer. Hadd kérdezzem meg az első rész zárásaként, hogy egy jól működő ország hogyan ösztönzi polgárait az egészséges mozgásra és életmódra. Vannak erre jó példák. Talán azt olvastam éppen öntő, hogy Németországban pénzzel ösztönzik az egészséges életmódot. Igenis ösztönözni kell, pénzügyi ösztönzőkkel is ösztönözni kell az embereket, hogy tegyenek a megelőzés érdekében, mert egyszerűen nem igazságos az, hogy valaki sokat költ fitness, táplálkozás és minden vonatkozásban arra, hogy egészséges maradjon, és ugyanannyi TB-t fizet, mint az, aki ezzel nem foglalkozik, és dohányzik, és stb. Németországban van olyan biztosító, aki egy telefonapplikációval, hogyha azt hiszem 50 000 lépést megtesz valaki egy héten, akkor havonta 50 eurót, azt hiszem ez a konkrétum 50 eurót visszatérít. Tehát vagy például az, hogyha egy családban sok igazolt sportoló van, és nincs túlsúly, akkor megint a szülők kapnak adóvisszatérítést. Itt akkor most tartunk egy kis szünetet a beszélgetésben, támogatóink üzenetei következnek csak néhány másodpercben, aztán folytatjuk Schwab Richárddal.
Új Nissan Juke Hibrid. Próbáld ki! Váltsd a családi álmokat, a saját utadat és a szenvedélyedet valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra! Care Design. Az egyedi lakberendezési ötletek otthona. Care24.hu. Folytatjuk beszélgetésünket Schwab Richárd belgyógyásszal, gasztroenterológussal. Az ön által is képviselt gondolatok, időablakos étkezés, lehetőleg húsmentes étkezés, napi sporttevékenység, alkohol a legkisebb mértékben sem, stb. Körülbelül 10 évvel ezelőtt kezdtek szárnyra kapni. Ugye elegendő-e ennyi idő annak kimondására, hogy ezek az új elvek és gyakorlatok egészen biztosan átírják a korábbi tudást és módszereket? Akkor válik ez általános, amikor azok a szakmai irányelvek kijönnek, ami alapján ez kvázi kötelezővé válik. Amit mond, ez azt jelenti, hogy még nem általánosak? Ezek még nem általánosak. Ez nagyon sok esetben 10-15-20 év az orvostudomány vonatkozásában, a dohányzásnál meg 30-50 év. Ha a társadalom szerkezetét nézzük, ugye vannak az innovátorok, vannak a korai követők, vannak a késői követők, és van a tömeg. Tehát a népegészségügyi szintre ez akkor kerül, amikor a tömeg, tehát amikor ez a tüdőrák szűrés, kötelező tüdőrák szűrés szintjére kerül. Én nem akarok pesszimista lenni, de ez szerintem ez még évtizedekre van a mostani valóságtól. Nekünk innovátoroknak az a feladatunk, hogy az esőérzékelő ablaktörlőt felfedezzük, és ezt elérhetővé tegyük azoknak, akik erre nyitottak, és úgy gondolják, hogy ennek van értelme. De ha jól értelmezem a jelenlegi helyzetet, az orvoslás korábban sok tekintetben ott tévesztett utat, hogy már a kialakult elváltozásokra, korképekre próbált reagálni, ma is sokan ennek kénytelenek, ennek a mechanizmusnak alávetni magukat, viszont az új hullámos orvoslási metódusok, mintha az egészségesnek tekintett állapot minél tovább történő fenntartására, a kor megelőzésére koncentrálna. Ez lehetséges lett volna eddig is, vagy inkább csak mostanra körvonalazódott, hogy ezt az állapotot miképpen lehetne elérni és fenntartani? Ez egy nietzschei pillanat volt szerintem most kb. Az ezredfordulónál, amikor gyakorlatilag beigazolódott, hogy a korábbi dogmák megdőltek. Volt egy olyan közös mítoszunk az elmúlt 50 évben, tehát mondjuk a második világháború és az ezredforduló között, talán a Human Genome Projekt, mint választóvonal valahogy mégis ehhez köthető, hogy azt gondoltuk, hogy ha kialakul egy betegség, mondjuk a magasvérnyomás, akkor tudunk olyan gyógyszeres beavatkozásokat tenni, vagy ne is feltétlenül csak gyógyszeres, műtéti, vagy bármilyen, ami gyakorlatilag, ha mindent a protokollok szerint végzünk, akkor gyakorlatilag ez az egyensúly mondjuk gyógyszerekkel, nem örülünk neki, de gyógyszerekkel fenntartható. De ez financiálisan dőlt meg. Tehát, hogy egyszerűen olyan mennyiségű költséggel jár ma, főleg egyébként a daganatos betegségek kezelése, ami fenntarthatatlanná teszi a rendszert. Tehát nem azért bukott ez meg, mert egyébként tudományosan annyira elérhetetlenné vált volna, hanem egyszerűen fenntarthatatlan lett, és közben ez egy véletlen volt szerintem, és a Human Genome Projekthez kötöm, hogy olyan technológiák kerültek elérhetővé, vagy lettek elérhetők, amivel egyébként megértettük egy csomó ilyen civilizációs betegségnek az okát, és kiderült, hogy ez egyébként életmóddal gyógyítható. És itt áll egy mindent megdöntő változás, ami azt mondja, hogy teljesen mást kell csinálni. Amikor az egészséges életmódról beszélünk, egy valamit hangsúlyosan kell megemlíteni, és bevallom, eddig erről én elfeledkeztem, ez pedig a genetika, ami nagyon meghatározó abból a szempontból, hogy egészségesek vagy betegek leszünk. Az önismeretei szerint a genetika vagy az életmódunk játszik jelentősebb szerepet abban, hogy egészségesek vagy betegek leszünk-e? Erre betonbiztos adatok vannak, hogy az életmód 95%-ban és 5%-ban a genetika. Tényleg? Igen. Megesküdtem volna, hogy genetika javára billen a mérleg. Hát mindenki ezt gondolta. Tehát a Human Genome Projekt azzal a gondolattal indult, hogy most meg lesz a kulcsa az összes betegségnek. És azóta rengeteg nagy klinikai tanulmány készült, ugye elképesztő mennyiségű genetikai információ vált elérhetővé. A daganatok kapcsán volt a leginkább forradalmi ez a felismerés, hogy ezek olyan szerzett mutációk, amik összefüggnek az életmóddal. Hát nem meglepő módon a dohányzás elterjedésével és olcsóvá válásával volt párhuzamos a tüdőrákok megszaporodása. Szende professzor úr, aki a Szemmelweis Egyetemen a Patológiai Intézetnek volt a professzor, és megvizsgálta a 19. század boncolási jegyzőkönyveit, és annyira ritka volt a tüdőrák az akkori
kötelező boncolási anyagban, hogy az ő fogalmazása szerint abban az időben valószínűleg, amikor találtak egy tüdőrákot, akkor összesereg lett az egész intézet, hogy megnézzék, hogy ilyen egy tüdőrák. Annyira ritka volt. Márpedig, hogyha ez egy genetikailag, tehát örökletesen lenne kódolt, akkor most se lenne szabad, hogy tüdőrák legyen. Márpedig a leggyakoribb daganatfajta a tüdőrák. Tehát a környezetünk változott 100 év alatt annyit, hogy ennyire gyakori a tüdőrák. Ugyanez a helyzet a vastagbérákkal. Egy japán ember az Egyesült Államokba telepedik, akkor a Japánban az első között van a gyomorrák gyakorisága, de már a következő generációban ez megfordul, és alig van gyomorrák, és domináns lesz a vastagbérák. Tehát a környezeti tényezők okozzák ezeket, és a vastagbérák vonatkozásában egészen konkrét mechanizmusig menően értjük azt, hogy ez hogy alakul ki. Tehát bélflóra okozza a vastagbérákot. A minden egészségi szempontra tekintettel is éli az ember az életét. Maximum hány százalékkal képes megnövelni az élettartamát? Ma, ha az átlag embert vesszük, aki nagyjából 75 évig él ma Magyarországon, most hagyjuk a női-férfi varianciákat, ezt a 75 évet egy közepes mennyiségű és jól követhető, tehát viszonylag könnyen követhető egészségtudatossággal az én becslésem szerint 10 évvel simán ki lehet tolni. Ez szinte az is elég, hogy elköltözzön valaki Ázsiába, mondjuk Balira, vagy elköltözzön Svájcba. Tehát, hogy annyira, a szociális környezet annyira meghatározza azt, hogy élünk, és hogy milyenek a helyi szokások, hogyha valaki Svájcba költözik, és átveszi a helyi szokásokat, az garantáltan 10 évvel tovább fog élni. Az emberi civilizáció az életmódját és benne a táplálkozását tekintve is sok változással teli úton jutott el a mai stádiumába. Nyilván ennek eredménye az is, hogy a valamikor csak 35-40 évre szorítkozó átlagos emberi élettartam mostanra megsokszorozódott. Ezek a civilizációs változások valamilyen mértékben evolúciós nyomot is hagyhattak a mai emberben is. Mindezekre tekintettel nem lenne életre valóbb koncepció, és ezt már kérdezem, ha az orvosok, az életmódkutatók a mai körülményekre, a mai élethelyzetekre, élelmiszertermelési és élelmiszerfeldolgozási technológiákhoz való alkalmazkodásra kísérelnék meg felkészíteni az emberiséget. Tehát ha inkább megpróbálnának a negatívnak minősített hatások mérséklésére, kivédésére és az azokhoz való alkalmazkodásra koncentrálni. Bár tudom, ez nem elsősorban orvosi kérdése, de ha van hozzáfűzni valója, azért vetettem föl. Hát abszolút. Ugye ez annak abból jövő, hogy mondjam, ügyféligény, hogy nekem ne kelljen tennem semmit. Ez egy természetesen megfogalmazott. Nem, én inkább azt mondom, hogy alkalmazkodásra képtelen a többség. Ugyanis azt látjuk, mint az éghajlatváltozás esetében semmi nem történik. Tehát ön elmondja a jó tanácsait, igaza is van, de ehhez képest azt látja, hogy a populációban egyre nő a rákosok száma, a nem tudom. Tehát magyarul az ember nem fogja tudni megoldani a jó tanácsok mentén. Nem is akarja. Nem, ezzel biztosan nem értek egyet. Ahogy a dohányzás reménytelennek tűnt Amerikában a 80-as években, gyakorlatilag szinte megoldottnak tekinthető. Tehát tényleg szociálisan elfogadhatatlan gyakorlatilag ma már Amerikában normál értelmiségi társaságban dohányozni. És a dohányzás gyakorisága a fiatalok körében drámaian beszakadt, mert az evolúció sajnos keményen működik, és az alkalmazkodóbbak a győztesek, nem az erősek és nem az okosak. De én arról beszélek, hogy az emberiség többsége alkalmazkodásra képtelen. De azok ki fognak szelektálódni. De az a többség, az nem lehet, hogy kiszelektálódik a többség. Ez a pessimista verzió. Az optimista verzió, hogy nézzük Amerikát, ahol most úgy tűnik, hogy megállt az elhízás, és ezek egyébként az új készítmények, amiről beszéltünk korábban, ez az új generációs fogyást elősegítő készítmények, ezek először az orvostudomány történetében drámai áttörést tudtak elérni az elhízásban, és hogyha ez működik a dohányzásnál, működik az alkoholnál, és működik az elhízásnál, és találunk arra választ, hogy ezeket hogy kell rendszerbe foglalni, akkor a maga felvetése szerintem inkább ahhoz hasonlít, amikor a századforduló, mármint a 19. és 20. századfordulóján azon aggódtak még az emberek, hogy az urbanizációval elviselhetetlen mennyiségű lótrágya fog együtt járni a városokban, és arra külön mechanizmus kéne, hogy a lótrágyával mi legyen. Hol van már a lótrágya? Én egészen másról beszéltem. Én az emberi természetből indultam ki. Ön azt mondja, az emberi természet befolyásolható. Ez a kettőnk közötti filozófiai vita.
Igen, és azt gondolom, hogy... Szerintem pedig nem. Igenis az a társadalom feladata, hogy könnyebbé tegye a változást azoknak az úttörőknek és korai követőknek és késői követőknek, akik összességében már olyan 40%-át adják a társadalomnak, mert utána ők már elég befolyással tudnak bírni a tömegre, és ahogy reménytelenek tűnt a változás, és szerintem ez ebből a szempontból jó példa, és egy nagyon súlyos probléma volt a lócitromok helyzete a városokban, és ma elviselhetetlen a légszennyeződés, de 20 év múlva valószínűleg nem lesz az, mert az elektromos autók ezt a problémát egyébként megoldják. Tehát más kihívások lesznek. Akkor sem az ember, hanem legfeljebb az ember által kitalált technika vagy technológia. És ebben nem vagyok biztos, hogy ez le tudja fedni az élet minden területét, de ezt nem tudjuk eldönteni, ezt a vitát. Egy kicsit hadd érdeklődjek önről, a szeméről. Ön mennyire egészségtudatosan élő orvos? Nagyon, ugye? Én próbálok. Jó, ez kiderült itt a mondataiból, hogy biciklizik, meg úszik. De nagyon jól esik. Meg zöldséget is eszik napi fél kilót? Eszem, hát igen? Körülbelül annyit. Én inkább a koplalást tartom. Nekem az nagyon bejön. Tehát Ön is az időablakos módszer szerint étkezik? Igen. És még a pácienseknek javasoltnál rigorózusabb módon, ennek megfelelően viszont megengedőbb vagyok. Tehát nem mindig van meg fél kiló nyerzőtség, meg kevesebbet teszem. És hogyan állt rá egyik napról a másikra, tehát ki gondolt egyik nap, és másnaptól már csinálta? Nem, én egy ilyen nyitott vagyok az újításokra, kipróbálok dolgokat, és amire úgy érzem, hogy nekem jó, és egyébként mérhető módon egyébként jó, azt követem. És mennyire szigorú önmagához, ha hirtelen megéhezik? Én a magam módján rendkívül hedonista ember vagyok. Nem azért biciklizem, mert nem tehetném meg, hogy autózok, nem borúsan biciklizem, hogy egészségesebb legyek, mint ahogy van ez még a beszélgetés előtt említett milliárdos, aki nem tudom, ilyen iszonyú bonyolult protokollokat követ, és szerintem nagyon boldogtalan élete van. Ez a Brian Johnson, ide készítettem. Akkor már szóba hozta, akkor csak a nézők kedvéért. Amerikai üzletember vállalkozó 2021-ben indította projektjét, hogy visszafordítsa teste öregedését. Minden reggel 5 órakor kell, 1 órát sportol, 25 különböző gyakorlatból álló edzés keretében, heti 3-szor nagy intenzitású gyakorlatsort végez, ezután kreatinos, kakaóflavonoidos és kollagénes zöld turmixot iszik. Napi étrendje főként zöldségpüréből, diófélekből, magvakból és bogyókból áll. Tulajdonképpen minden az, amit ön mond, csak ilyen intenzíven. Nincs cukor, nincs só, csak a vegán termékek szerepelnek 1977 kalóriás étrendjében. Néha egy kis étcsokit is elmajszol, de csak olyat, amely a világ polifenolokban leggazdagabb régióiból származik. Étrendkiegészítőként több mint 100 tablettát nyel le, amelyek között mindenféle van, ezt most nem mondom, vagy nem sorolom, és minden perc kidolgozott a napjaikban, fogmosás után teafaolajos oblítés, antioxidáns fogzselé, 7 különböző bőrápolókrém, minden este 8:30 fekszik le, mondom, nagyban egyezik azzal, mintha ön lenne az egyik orvosa, noha van 20 önálló orvos ennek a milliárdosnak, 2 órán át lefekvés előtt kék fénysemlegesítő szemüveget viselt. Itt a kék fény. A szobája teljesen sötét, és a protokoll szerint egyedül kell aludnia. Itt most kommentárt ez nem fűzök. De hát ha valaki így él, az nem él egy percet sem, nem? Hát igen. Én ezért gondolom azt jobbnak, hogy mérjük azokat az azonosított kockázatokat, aminek igazolt hatása van, és addig kell csak ezt csinálni, amíg egyébként már addig kell szűkíteni a teret, amíg ez fontos. Na jó, de volt olyan étel a korábbi étrendjéből, amiről nehezen volt képes lemondani? Nem. Nem? Nem, azért nem, mert ugye a pácienseknek is azt javasoljuk, hogy lassan változtassanak. Tehát semmit sem változtattam gyorsan. Miért? Mert honnan kellett indulnia? Tehát ön is ilyen duci volt valaha? Nem úgy értem. Tehát, hogy sokkal több húst tettem. Tehát felvágottakat ettem meg ilyesmi, hát mint minden magyar ember szerintem. De ma már ezeket nem eszik? Nem, hát felvágottat nem veszek. Tehát eszem húst napon, vagy hetente 1-2-szer, de nem eszem minden nap húst, nem is kívánom egyébként. És mi az, amikor kirúg a hámból? Az milyen, amik már étkezés tekintetében? Hát azért édességet eszem. Tehát ugye a gyerekek azért belevisznek a bűnbe, és nagy örömmel szoktunk együtt édességet enni. De abban is mértékkel, gondolom. Hát mértékkel, ők elképesztően sokat mozognak, tehát nekik gyakorlatilag szinte nincs mérték. Nekem erre jobban oda kell figyelnem, de hát nyilván nem is... Egy kocka csoki a maximum? Dehogy. Több? Mondjuk pont ez szerencsében én a csokit annyira nem szeretem, tehát mondjuk csokit nem szoktam menni soha. Én a házi süteményre vagyok, az a gyengém, de tehát kifejezetten mondjuk az, hogy cukrászdába bemenjek, az nem vonz.
Az egy nehézség az életünkben, hogy az édesapám 98 éves, és ő mellette van egy segítőnk, aki fantasztikus, egyébként glutén és minden mentes, de tényleg fantasztikus süteményeket süt. Na most ott őtőle kell kérnem, hogy most ne süssön többet, mert egyszerűen annak nem tudok ellenállni. Ha már édesapját említette, aki 90 felett jó egészségnek örvend, őt például rá tudta venni valaha is bármilyen szűrővizsgálatra, vagy ő még az old school elvet követve csak akkor megy orvoshoz, ha panasza van? Nem. Ő nagyon rigorózusan követte azokat az elveket, amiket ifjú, lánglelkű orvosként én sokszor különböző beavatkozásokat elvégeztettem rajta, de persze indokolt módon, most megint nem menjünk a részletekbe. Tehát azt gondolom, hogy abban van szerepem nekem is, hogy ő 98 éves kora ellenére relatíve jó egészségállapotban van. 94 évesen még vezetett és személyedzővel edzőterembe járt, hát ez már a múlt. Személyedzővel edzőterembe Abszolút. járt? Igen. Ezt nevezem. Igen. Milyen gyakorisággal? Hetente egyszer-kétszer. Hál' Istennek egyébként, ahhoz képest még nem szed gyógyszert, tehát jól van, de hát most pont azon beszélgettünk, nem szed gyógyszert? Nem. Tehát nincs magas vérnyomás, a cukorbetegséges. Értem már, hogy milyen tőről fakad ön, szóval nagyjából értem. Hadd kérdezem meg zárásképpen azt, hogy ön melyiket választaná inkább, az állandó jó közérzetet, tart ameddig tart, vagy mindent elkövetni annak érdekében, hogy minél tovább tartson az élete? Ez a kettő nem antagonisztikus. Tehát én egyszerre szeretném magam állandóan jól érezni, és hogy ez minél tovább tartson. Szerintem ez a válasz erre. Tehát sokkal inkább azt látom, hogy a hedonista, klasszikusan hedonistának tartott életmód, tehát a kilengő alkohol, stb. És a nagy zabálások, azok együtt járnak azzal, hogy a nagy ünnepek és ezek a visszatérő ünneplő rítusok után az nem érzi jól magát az illető. És azért is menekül újra ebbe a hedonizmusba, mert hiányoznak az életcélok sok esetben az életében, és ezzel kompenzálja. Az egészség nyereség, amit mi kínálunk, az egy állandó boldogsággal jár együtt. Az nem semmifajta kompromisszummal. Nem arról van szó, hogy itt valami brutál, rigorózusan kell követni dolgokat, ami boldogtalanná tesz, hanem úgy kell megváltoztatni az életünket, hogy ez állandó boldogságot adjon, és ne kelljen azon aggódni, hogy egyébként még milyen az egészségi állapotunk. De szeretném ezt megtanulni. A felolvasott életrajzában, és ezzel tényleg lezárom a beszélgetést, említettem, hogy 2010 és 2018 között az ismert nagyvállalkozó Demján Sándor munkatársa volt. Közelebbről ez mit jelentett? Nagy szerencsém volt, hogy erre az amerikai MBA-re az Demján ösztöndíjat megkaphattam. És, ez az üzleti egyetem? Igen. Én voltam a legjobban megdöbbenve, hogy mikor kicsivel több mint egy év után, a végzésünk után egyszer csak megcsörrent a telefonom, és ő szólt bele, hogy Demján Sándor, és a jövőd rögtön letegezett, hogy a jövődről szeretnék veled beszélni. És akkor egy-két napon belül találkoztunk, és akkor felkért egy feladatra, mint frissen végzett, legmagasabb üzleti iskolában képzett embert, amit el sem tudtam képzelni, hogy hát én orvos vagyok, hát hogy gondolja, hogy ő egy ingatlan vállalathoz vett akkor föl dolgozni, hogy gondolja, és egy évet kvázi kért, egyébként tényleg kért tőlem, cserébe elképesztő fizetést adott, és nagyon komoly perspektívát. De mit csinált? Ő át szerette volna strukturálni akkor ezt a nagy ingatlanvállalatot, és abban kért segítséget, hogy én kívülről jött személyként úgy segítsem ezt objektív mérésekkel, kvázi közgazdászként, hogy nem kötődöm emberileg senkihez. Tehát akkor az orvoslással arra az időre fölhagyott? Hát úgy egyeztünk meg, hogy a praxisom azért, hogy megmaradjon, meg hogy a szakvizsgáim, meg minden, hogy egy napot a hétfőnapon orvosként dolgoztam, és utána ő azt mondta, hogy ezt tetszés szerint úgy osztom be a maradékot, ahogy gondolom, és akkor ez sajnos sok esetben 6 napot jelentett. Tehát, hogy nem ez az egy nap, ez nem 1 plusz 4 nap lett, hanem 1 plusz 6 nap. De egy percét sem bántam meg. Tehát egy elképesztő szellemiségű és elképesztő észjárású és gyakorlatiasságú ember volt, és ahogy most látom a világot, ahhoz legalább annyira hozzájárult, mint pár nevet hadd mondjak el, mint Papákos, vagy mint Kéri György, aki mint kutató nagyon-nagyon fontos mentorunk volt, és ebben a sorban meg kell még említenem Sarkadi Balázs professzor, de Demján Sándor volt az ínapont. Nagyon nagy segítség, hogyha vannak ilyen mentorok, akik műhelyszerűen meg tudják mutatni, hogy a dolgok hogy működnek, és hogy megtanultam Ákosnál ezt a transzlációs klinikai kutatást, a Kéri Györgynél tényleg ő Nobel-díjasokkal, nagyon komoly nemzetközi kapcsolatrendszerrel, az igazi kutatók világát, az, hogy az üzlet hogy működik, és a gazdaság hogy működik, azt tőlük nem tudtam volna megtanulni.
az Demjánnál az egy adottság volt, és én tényleg közvetlen munkatársaként, talán az 5-6 legszorosabb munkatársainak egyikeként dolgozhattam 8 évig, ez az egyik legnagyobb ajándék az életemben. Sok mindent megtudtunk ma öntől, van is mit megfontolni a sok szakszerű tanácsából, de azért néha csak úgy belezúdulni az életbe, az is olyan jó, nem? Egyetértek. Köszönöm a türelmét és a válaszait. Ma Schwab Richárd belgyógyásszal, gastroenterológussal beszélgettem arról, hogyan kellene helyesen élnünk a táplálkozás, az ivás, az alvás és a mozgás szempontjából. Aki úgy ítélte meg, hogy maga is sokat tanult az elhangzottakból, kérem támogassa műsorkészítésünket, vagy itt a YouTube-on a képernyő alatt kissé jobbra található köszönetgombra kattintva, vagy a patreon.com-on, ha rákeresnek a Friderikus Podcast oldalára, a rendszeres támogatás számos lehetőségét kínálja fel az oldal, de akár itt a képernyő alatt, a tartalmismertető után van egy leírás, abban is részletezzük a támogatási lehetőségeket. Támogatásukat előre is köszönjük. És akkor most jön a nagy bejelentés, de előtte 15 másodpercben támogatóink még üzennek valamit. Váltsd a zöld megoldásokat valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra. A műsorszám felemelő pillanatait a Nissan támogatja. Az egyedi lakberendezési ötletek otthona a kare24.hu. Gondolta volna-e, hogy ilyen hatalmas visszhangra talál az önnel készült interjú november végén, december elején? Egyáltalán nem, de nagyon örülök neki. December közepén már voltak olyan előadásaim élőben, ahol visszajeleztek, hogy látták, és hogy mennyire jó volt, és az olyan, hittem is, meg nem is, de aztán januárban meg nagyon-nagyon-nagyon sok visszajelzés jött az élő előadásokról. Rendszeresen járja az országot? Rendszeresen járna az országot, főleg azóta, amióta itt voltam önnél, azóta meg aztán végképpen. És ami a nagyon feltűnő, hogy körülbelül 2-3-szor annyi néző jön el, mint korábban. Tehát, hogy azért így éreztem, hogy nagyon érdekli az embereket, nagyon megmozgatott nagyon sok mindenkit az országba, és nagyon jó visszajelzések vannak, hogy mennyire sok aha élmény született az emberekben. Aha élmény? Tehát, hogy akkor döbbennek rá, hogy ja, hogy ez így van? Igen. Ezt eddig ösztönösen így csináltam, de most már tudom, hogy miért csinálok úgy. Egyébként mi a magyarázata, vagy mi a megfejtése? Miért ilyen népszerű téma a generációs téma? Tehát miért érdekel ez tulajdonképpen mindenki? Tehát a kommentmezőben is, ami az önnel készült beszélgetés alatt van, messze 1000 fölött jár már a kommentelőknek a száma, illetve hát a nézőszám is 850 000 körül, ugye? Azt gondolom, hogy ez mindenkit érint. Vagy a szülői szerepébe, vagy a munkahelyi szerepébe, vagy az iskolai szerepébe megérinti. És hogy nagyon-nagyon sok kérdésre adott szerintem ez a beszélgetés tiszta választ. Én azt érzem, hogy a legtöbb visszajelzés alapján, amit az ön is az előbb mondott, hogy sejtettem, de most kaptam egy olyan választ, amiből össze tudom saját magamnak rakni, hogy mit csináltam esetleg rosszul, és mit csináltam esetleg jól. És azt is hallom nagyon sok embertől, hogy így egymásnak dobálják át, hogy figyelj, nézzél már rá. Igen, és küldözgetik egymásnak, az interjút. mert hogy egymás között megbeszélnek kérdéseket, és hogy van az interjúban egy csomó olyan válasz, ami előre lendíti az embereket. Na most ugye egy sorozatba kezdünk annak nyomán, hogy nagyon-nagyon sokan, tényleg ez nem egy költői túlzás, több százan, hanem 1000-en kérték, hogy sokkal többet szeretnének tudni minden téma körül, így egy 6 részesre tervezett sorozat előtt állunk, ami március 14-én indul a mi csatornánkon. Milyen témakörökre fókuszál majd a sorozat 6 részében? Az első részben tulajdonképpen így ráhangolódunk, vagy bevezetjük a témát, ott a generációk és az életkor különbözőségéről, és az ezekkel kapcsolatos összefüggésekről fogunk beszélgetni, ugye ez az interjúban is szóba került, itt egy picit mélyebben belemegyünk. Azt mondja, hogy beszélgetni, miközben nem beszélgetés lesz ez, hanem előadás. Tulajdonképpen egy előadás lesz, de én az előadást is mindig úgy mondom, hogy beszélgettünk, hiszen én azt gondolom, hogy mindenki fog erre reagálni otthon. Tehát, hogyha lehet, nem is interaktív lesz élőben, de bármit, amit mondok, már a decemberi beszélgetés is megmozgatta az embereket, azt gondolom, hogy ez is meg fogja mozgatni, és otthon a képernyő előtt egy csomóan a családban is meg fogják ezeket beszélni. Tehát az első rész a generációk és az életkor összefüggéséről szól. A további epizódok? A második és a harmadik nagyon szorosan összefügg, ott a 6 generációt fogjuk tulajdonképpen végigmenni egyesével, és ez nem fér bele egy előadásba, hiszen azért mindegyikről érdemes egész jó mélységekbe belemenni. Tehát a második és a harmadik epizódig tulajdonképpen a generáció elméletet nézzük
nézzük egy kicsit jobban, mélyebben végig. Utána átmenünk a gyakorlati oldalra, a 4. előadás a szülőséggel lesz kapcsolatos, a szülői szerepeinkben, a szülői szerepek átértékelődéséről lesz szó, az 5. pedig a generációknak a mindennapokra ható történeteiről, a figyelem generációkon való átíveléséről. Figyelem milyen értelemben? Hogyan változott meg a figyelmi képességünk, hogyan változott meg a koncentráció kapacitása például a digitális korban az audiovizuális kultúra hatására. Ez hogyan jelenik meg az oktatásban, a tanulásban, a munkahelyi beszélgetésekben, a munkahelyi Egyúttal valami fogódzót is ad? Tehát ha valaki csak elméletben érti azt a bizonyos témát, de ad hozzá olyan gyakorlati útmutatásokat, amelyek segítségével könnyebbé vagy jobbá teheti a különböző generáció közötti kapcsolatát valaki? A célom ez, az első 3-ban is lesznek olyan tapasztalatok, olyan gyakorlati példák, amivel ilyen aha élményeket magunkra lehet ismerni, de a 4., 5. epizódban mindenféleképpen az lesz a központi cél, hogy gyakorlati tanácsokat adjak a szülőséghez, meg az egyéb mindennapi történéseknek a megéléséhez, kezeléséhez. A sorozat 6. része pedig tulajdonképpen az egy fórum jellegű műsor lesz, hiszen arra bíztatja majd a közönséget az 1-től 5-ig tartó epizódok során, hogy kérdezzenek, hogyha fölmerülnek kérdések, és a beérkező kérdésekre a sorozat záró epizódjában, tehát a 6. részben fog válaszolni, ugye? Így van, az a tervünk és az a szándékunk, hogy azért nagyon meg fogja mozgatni a hallgatókat, a nézőket ez a műsor, és számítunk arra, hogy lesznek konkrét kérdések, és az egész 6. epizódot tulajdonképpen a kérdéseknek fogjuk szentelni. Minden epizódban elmondom az e-mail címet, ez a studio@fridericus.hu, erre várjuk a lehetőleg minél egyszerűbben feltett kérdéseket, és az a szándék, hogy a 6. epizódban minél több kérdést fel tudunk dolgozni. Hát tulajdonképpen a kommentmezőben már annyi kérdést föltettek, hogy ha egy darab nem jönne, amit kötve hiszek, akkor is bőven kitenne egy teljes műsort, amit a nézők december óta föltettek. Na most azt elmondhatjuk, hogy a műsorrendben ez olyan változást idéz elő, hogy minden második, harmadik héten én jelentkezem a szokásos beszélgetésekkel, és a közbülső csütörtökökön, tehát ha úgy tetszik, akkor a váltó csütörtökökön pedig ön jön a sorozat 6 epizódjával, ugye? Így van. Milyennek képzeljék a nézők és a hallgatók ezt a generációs sorozatot? Előadást tart, de simán csak végigbeszéli az adott témát 40-45 percen keresztül? Sokat gondolkodtunk ezen, hogy rakjuk össze, úgyhogy mindenképpen befogadható legyen. Végül is vendégeket nem fogok hívni, de virtuális vendégek lesznek. Azokból az epizódokból, azokból a Fridericus Podcast epizódokból, amiket én az elmúlt 2-3 évben végignéztem, mindig volt 1-2 olyan kedvencem, amiben találtam generációs kapcsolódásokat, és akkor végre ezeket föl tudom használni a saját munkámnak az alátámasztására. Hát bebejátszik majd ezekben a részleteket? Fogunk játszani egy részletet. Szerintem ez nagyon érdekes lesz, mert hogy különböző generációk képviselői fognak elmondani néhány mondatot, néhány perces beszélgetés lesz, és arra fogunk majd reflektálni a Mondjon egy példát, kérem szépen, tehát hogy kitől mit játszik be, és az milyen témakörbe, milyen szélesebb értelemben vett témakörbe illeszti be? Azaria lesz az egyik, mint az generáció képviselője. Ő szerintem ragyogóan hozta ezt a generációs különbséget például az önnel való beszélgetés során. Mert sok mindent ugye szóvá tettem a saját nézőpontomból neki, és ő arra nagyon egyenesen, időnként nagyon jól ellentmondott, és elmondta a saját generációs jellemzőjét. És nagyon őszintén, és nagyon keményen, és nagyon tisztán ezeket elmondta. A másik Krasznahorkai László, ugye, aki az életkorban egy másik oldalon van. Inkább közelebb van és ő pedig nagyon szépen, nagyon világosan megfogalmazta azokat a baby boomer veterán értékeket, amiket lehet, hogy ma már nem is ismerünk. A generációs sorozat első részét a jövő csütörtökön, azaz március 14-én láthatják este 8 órától a nézők, és hallhatják a hallgatók, de erre még menet közben felhívjuk a figyelmüket. Hát én kíváncsian várom, gondolom, a nézők és a hallgatók sokaságával együtt ezt a sorozatot. Sok sikert kívánok önnek, és köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Tehát mához egy hétre, március 14-én csütörtök este 8 órakor indul a generációkról szóló új sorozatunk, Steigerwald Krisztián generáció kutatóval, minden torzás nélkül állíthatom, több száz nézőnk és hallgatónk kérésének megfelelően. A jövő csütörtökig pedig ajánlom figyelmükbe korábbi riportjaimat, interjúimat, műsoraimat, amelyekből már 274-et feltöltöttünk a youtube.com Fridericus Podcast oldalára, a 4. vízszintes sorban, ott található az archívumunk.
Az Én mozim lírai riportfilmjeiből körülbelül 15-20, a Gyerekszájból, amelyben 6-8 éves gyerekek sziporkáznak, ugyancsak legalább 15-18 fent van, de számos előremutató beszélgetéssel is találkozhatnak ismert emberekkel, vagy ismeretlenekkel, akiknek a történetét vagy mondani valóját érdemes meghallgatni. Szórakoztató műsorokban sincs hiány az archívanyagok között, úgyhogy kérem, amíg újra nem találkozunk, válogassanak ezek közül is. És akkor mához egy hétre, csütörtök este jön a generációkról szóló, igen tartalmas, új sorozatával Steigerwald Krisztián generációkutató. Nagyon jó lesz.